tanár úr, hogy a sörbe beszéljek bele, alkoholmentes, mondom mindenkinek. Még tart a szolgálat, majd 10 órakor eljön a buli ideje, és akkor mulatunk. Kedves hölgyek, uraim, a gyerekeknek én azt mondanám, hogy érezzék jól magukat, vegyék le a fehér inget, meg az ünneplőruhát, és végre másszanak falra, akár a szülők is a gyerekektől, ugrabugráljanak, játszanak. Viszont a felnőttes korosztálynak megérkezett Sisi, öltözködik, hamarosan ideérkezik a színpadra, úgyhogy nem kell 6 óráig várnunk az ő műsorára, hanem amint átöltözött, jön ide és szórakoztat bennünket a zenéjével, muzsikájával, nótáival. Fogadjuk majd őt is nagyon sok szeretettel, tapsal. Ő a Felvidékről, Hetsúr település, szomszéd településéből érkezett hozzánk, úgyhogy szomszédunkból, mondhatjuk akár így is, és ezúton is üdvözöljük és gondolunk Hetsúri barátainkra. Úgyhogy ezzel folytatódik tovább a program, és elnök urat is még várjuk. Még nem érkezett meg a telefon, hogy mikor, 6 óra magasságában várható. Kérem önöket is, hogy tiszteljük meg elnök urat azzal, hogy összegyűlünk erre a pár perces zászló átadásra itt a nézőtéren, és megköszönhetjük elnök úrnak is azt a sok támogatást, amit településünk kapott. Köszönöm szépen, jó szórakozást kívánok mindenkinek. Húzd rá, tanár úr. Köszönöm. Csendben végig én egy kis cigarett szarca légy, ő nekem egy, hogy engem is csak én adottak el. Voltam én boldog lángolom, égő piros ajkan csókra csábító. Most a szobámban magam vagyok én, merengek a múltam ütemén. Súriak. Sok szeretettel köszöntöm önkormányzatunk képviselőtestület és valamennyi lakója nevében Popovics György elnök urat, a Komárom-Esztergom megyei közgyűlés elnökét. És ahogy már itt a nap folyamán beharangoztam, megyezászló átadására kerülne sor, szeretném átadni elnök úrnak a szót. Kezdjük csókolom, jó napot kívánok ezen a gyönyörű délutánon. Súriaknak szerencséjük van, én több helyen voltam ma már, 32-33 fok alatt sehol nem volt a hőmérséklet, itt viszont egy fantasztikus jó klíma van, és nagyon jó a hangulat, és úgy látom. Nagyon fontos nap nekünk ez a mai. A megyei önkormányzat nyert egy Európai Uniós pályázatot, amiben a megyei identitást próbálja egy kicsit emelni, megvalósítani. Identitás az azt jelenti, hogy tudjuk, hogy honnan jöttünk, hová tartunk, tudjuk, hogy kihez tartozunk,
és azt, hogy összetartozunk. Az a lehetőség adatott ebben a pályázatban, hogy megyénk mind a 76 településének tudunk megyezászlót adományozni. Erre kerül sor ma itt Súron. Nagy megtiszteltetés számomra, hogy önök ebben ezen a szép napon fogadnak engem, és átveszik a megye legfontosabb jelképét. A mi megyénk az a legkisebb megye az országban, vagyunk összesen 290 ezren, a legkisebb lakosságú megye, de ez azért mégis egy komoly közösségnek nevezhető. Mindenki tudja, hogy magyarok vagyunk, a súriak tudják, hogy ők súriak. Arról kevesebb szó esik, bár nyilván ezt is sokan tudják, hogy ez a község, ez Komárom-Esztergom megyében van, annak nagyon fontos része, és hát, mint tudjuk, a megyei önkormányzat ajánlása után, és a nagyon jó munkával, amit a súriak elvégeztek, a megye legszebb fekvésű települése. Ezért aztán különösen különleges ez az alkalom. Megmutatom a zászlót. Komárom és Esztergom vármegyék összeillesztésével jött létre ez a megye. Természetesen néhány település Veszprém és Fejér megyéből is került hozzánk. Azt hiszem itt is hasonló dologról van szó. 1950 óta Komárom-Esztergom megyéhez tartozó Súr, akkor persze még csak Komárom megyének hívták. A zászlón a megye címere látható, két címer pajzs, a volt Komárom és volt Esztergom vármegyék címerei, a medvével harcoló vitéz a komáromi és a püspöki címert ábrázoló esztergomi, illetve a megyének a neve szerepel rajta. A zászló jelkép. A zászló alatt össze lehet gyűlni, a zászlót követhetjük, és a zászlót azt nem szabad elveszteni, azt bizony meg kell őrizni. Nagyon reméljük, hogy a súriak miután ezt a zászlót megkapták, megőrzik, és gondolnak arra a jelképre, hogy ezt a település Komárom-Esztergom megyének egy megbecsült, fontos része. Popovics György elnök úr felköti a zászlóra az átadás jelképező szallagot. Én felkértem Remény Imre polgármester urat, aki önkormányzatunk első polgármestere volt, 1990 óta 16 éven keresztül vezette a települést. Gondolom, hogy elvitathatatlan érdemei vannak abban, hogy település ma olyan, amilyen, és az az infrastruktúrával rendelkezik. Felkérem Remény Imre polgármester urat, településünk díszpolgárát, kösse fel az átadás jelképező szallagot. És akkor Sógorka Miklós is fölköti a maga szalagját, hogy a szalagokon a Komárom-Esztergom megyei önkormányzat neve van, a dátum, és az átadóknak és az átvevőknek a neve, mert ma természetes, hogy itt vagyunk, és most a zászlóanyát kérem, hogy lengesse meg a zászlót. De ez nagyon reméljük, hogy hosszú évtizedek múlva is jelképezni fogja az összetartozásunkat. És van még egy dokumentum, amit át szeretnék adni, mert ugye az adományozás okmány nélkül nem adományozás. Itt a bal oldalon a pályázat kötelező elemei vannak, a másik oldalon pedig egy oldalon szerepel a gyönyörű súri címer, és a szerintem szintén gyönyörű Komárom-Esztergom megyei címer,
Ez végképp azt jelenti, hogy Komárom-Esztergom megyei és Súr és a településen lakó polgárok összetartoznak, és vegye, vagy mutassa ezt a súriak részére, hogy nagyra becsülésünket. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen elnök úrnak a megyezászló átadását. Településünk lakossága nevében ígérem, hogy méltó helyen fogjuk elhelyezni, önkormányzatunk tanácstermében, és a kültéri zászlót pedig polgármesteri hivatalunk épületén. Ez a zászló, hogy elnök úr is mondta, egy szimbólum és jelkép, és nagyon jó szimbólum annak az együttműködésnek, hogy már elnök úr vezetése óta a Komárom-Esztergom megyei önkormányzat és Súri önkormányzata között van. Számos pályázati támogatást kaptunk elnök úr támogatásával, jóváhagyásával, és most két pályázat van éppen megvalósítás alatt, nagyon jól tudjuk, és sokszor mondtam már az óvoda tetőtér beépítésére, 50 millió forintos támogatás, amely azért kihívás elé helyez bennünket, azt meg kell mondani, hogy igyekszünk felhasználni a támogatást, de hát a szabályok nem éppen a legegyszerűbbek, igyekszünk mi ennek is megfelelni, hogy a gyerekek minél előbb birtokba vehessék a tornaszobát a tetőtérben. Elnök úr a maga dolgát elvégezte, és ezt a támogatást megkaptuk, most rajtunk a sor, és egy csapadékvíz elvezetési pályázatomból 85 millió forintos támogatást kaptunk a megyei közgyűlés jóváhagyásával, tehát ez 135 millió forint. Ott is van bőven feladatunk, mert a vízjogi és egyéb engedélyek azért ott is kihívás elé tesznek bennünket, de reméljük, hogy sikerül túljutni ezeken a jogi hercehurcákon is. Köszönöm elnök úrnak a sok támogatást, együttműködést, és bízom benne, hogy a jövőben is ugyanígy együtt tudunk működni, a zászló alatt egy csapat, együtt dolgozunk. Köszönöm szépen! Fogadják sok szeretettel Sziszi műsorát a protokoll fényképek után.